És egyébként szereti ezeket a húsokat? Milyen húsokat? Hús, bodító hús, kábító hús, sábító hús. Besorolták a húst és a hús készítményeket bizonyos igencsak veszélyes kategóriába. Teszem azt az ital, a dohányzás. Mit vett? Disznóhús. És mit szól hozzá, hogy kiderült, hogy rákkeltőek ezek mit szól hozzá, hogy kiderült, hogy rákkeltőek a feldolgozott? Nem rákkeltő, ez csak egy hazugság. Mit szól ez a hírhez? Hogy finom-e vagy? A baj a vörös hússal? Nincs semmi gond a vörös hússal, az a baj a vörös hússal, hogy nagyon drága, és nem tudják az emberek megfizetni. Nekünk ez a véleményünk. Tehát, hogyha nem vesznek, akkor nem kapnak rákot. Az biztos. Igen, van benne valami. Szerintem azért csak megesszük a húst. Hús, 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 egyél húst, egyél húst, egyél húst. Késztermékek, az megint más, alapanyagokat kevernek hozzá, van, hogy külföldi is jön hozzá például. És az emberek nem kérdezősködnek? Még egyelőre nem. Még egyelőre nem. Okay. És ön mit gondol erről egyébként? Én úgy gondolom, hogy nem igaz. Mindig valamit kitalálnak. Miért? Hol a zöldség rákkeltő, hol a csirke rákkeltő. Most éppen gondolom ez van porondon. Lehet le kell nyomni az árát. Az állattartásnál már bekerülnek bizonyos olyan dolgok a sertések szervezetébe, amik már mint gabonaként génkezelt állománnyal dolgozik jelen pillanatban a magyar gazdaság és az egész Európai Unió, sőt a világ. Máskor is megették az emberek a disznóst, és milyen erős emberek voltak. Most kitaláltak ki ezt a hülyeséget? Hát ezt az egészségügyi világszervezet. Ez nem igaz. Angyalomárnak semmi nem igaz. Mióta eszik feldolgozott hústermékeket? Régóta. És nem érzi rosszul magát? Még nem, hála Isten. Én annyira félek tőle, hogyha már 20 éve halott lennék, ugye, mert naponta több mint az 5 dekát megeszek mindegyikből, úgyhogy én letoljom ezt nagy évben. Hús, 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 hús. Nekünk ez nem jó ómen, azt kell mondanom. 50 éve eszek húst, és akkor már rég meg kellett volna, hogy halljak. És nem érzi, hogy Semmit, ez nevetséges tényleg. Amikor ezt tanultam, ezt a szakmát ezelőtt 40 évvel, akkor minden fűszerből volt, minden ízletes volt, minden nagyon-nagyon finom volt, és büszke voltam a szakmára, ma nem vagyok rá büszke. Sajnos elrontották, hogy adalékanyag, és minden egyéb mással foglalkozunk. Lehet, hogy rontom a hitelét a boltnak, de én szeretnék igazat mondani a vevőimnek. Ön nem fél attól, hogy esetleg valami baja lesz? Nem. Mióta? Mozogni kell, dolgozni kell, és készen van. Pécsieknek meg sétáljanak, az kis, és akkor nem lesznek rákosak. Baromság. Baromság? Miért? Az ember örök életébe húst evett, nem? Ön egyébként mit fogyaszt? Hadd nem mondjak. Értem. És nem fél? Nem. Hús, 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 hús. Azért az embereket be lehet csapni, és a média be is csapja őket. Hogyha valamelyik állat génkezelt termékeket kap, kukoricát, stb. Ezeket a izékat kapja, na most akkor lehet, hogy bekerül a szervezetbe, lehet, hogy az kivált esetleg. Gyakorlatilag most egy olyan valamit csináltak, hogy már levegőt nem vehetünk. Hús, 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 hús. Nem akarom megsérteni magát, de valamikor olyanok voltak, mint a Toldi Miklós. Meg kell, az a jószágot azért teremtette a Jóisten, hogy meg kell enni. Nem attól van a rákbetegség, más sok idegesség, nem úgy ének, ahogy kell. Választanod kellene hurkakolbász vagy zöldség? Vegyesen, mindegyik. Magyar embernek mindent kell lennie. Hús, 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 hús. Hülyeség volt a tévébe betenni. Most akkor mi lesz a sertéstelepekkel, mi lesz a, a vágómarhákkal? Hát még azt is elveszik az emberektől, hogy ne tartsanak jószágot, hát akkor mit tegyenek? Füvet? Hús, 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 hús,